Ne nehez volt. Szervusztok! Kipújjon magamat, jó? Sziasztok, de szépen eljöttetek. Szép számmal itt vagytok. Esik a hó, jó, mi? Örültök? Mi is nagyon örültünk, de képzeljétek el, alig értünk ide. Az autónk nem bírja a hideget. Vagyis nem az autónk, csak a Dacia-nk. Képzeljétek el, mit csinál. Mit szóltok hozzá? De a lényeg, hogy itt vagyunk, nem is törtük össze magunkat, és ti is itt vagytok. Figyeljetek! Kössünk egy egyességet, jó? Én kitalálok nektek egy gyönyörű szép mesét. Most mi van? Nem hiszitek el, hogy ki tudok találni egy gyönyörű szép mesét? Köszi! Képzeljétek el! Én egy nagyon nagy mesemondó vagyok. Komolyan. És egy nagyon nagy költő. Persze, pénzköltő. Képzeljétek el, egy nagyon nagy, hatalmas, világhírű zeneszerző. Ezt nem tudtad, mi? Figyelj csak! Most miért nevetsz, ezt most szereztem. Persze. Figyeljetek! Figyeljetek! Nagyon ügyesek vagytok. Egy szóval, kitalálok egy gyönyörű szép mesét, ti pedig, cserébe, ha majd felnőttök, csináltok nekem egy olyan autót, amelyik mindig működik, jó? Jó? Köszönöm szépen! Szép nyakláncom van, ugye? Voltam a herbáriában, vettem teákat. Ebben mindenféle jó tea van, pontosan. Barátaimnak vettem, nagyon szeretik a teát. Azt mondja, ez egy hársa virág tea. Gyermek tea keverék. Csipkehús, tea. Itt van neked a hashajtó, tea. Nem baj. Ez a legfontosabb viszont. Jaj, mama. A csomagocska. Képzeljétek el, eltűnt, ellopták. De a rendőrség megtalálta, és ami a legfontosabb, és a legváratlanabb, hogy vissza is hozta. Képzeljétek, nem tudtunk nélküle játszani, nagyon hiányzott már. Egy öreg barátomtól kaptam, aki egy sokkal öregebb színész barátjától kapta. A messzi keletről, a csodák földjéről. Tudjátok, az ezer egy éjszakából, bizony. Figyeljetek, játszunk egy kicsit, jó? Jó? Azt mondjátok meg nekem, hogy hogy csinál a kacsa? Hát ti nagyon ügyesek vagytok. Várjátok, egy sokkal nehezebb kérdés következik. Hogy csinál a béka? Ezt is tudjátok? És hogy csinál a kecske? Hát nektek nem tudok olyat mondani, amit nem tudnátok. És hogy csinál a kecske béka? Pontosan! Képzeljétek el! Még a városból fölhívtam a barátaimat, hogy gyertek azonnal, megvan a csomag, játszhatunk. Színészek a barátaim. Még nem mondtam? Nem mondtam, színészek és nagyon szeretnek játszani. Oh, itt vannak. Sziasztok! Nem fáradtatok el, amíg ide értetek? Jaj, fáradtunk! Megvan! Megvan! És játszhatunk! Ha persze! De és biztos, hogy ugyanaz? Bízunk benne! De remélem nem cserítik ki! Jaj! Úgy örülök, hogy megvan! Megfutihatlak! Meg! Hoztam neked valamit! Egy ágacska! Igen? Hát és mit csinálunk vele? Megvan a mese! Na, köszönöm! Na, kezdjünk! Hetek óta nem játszottunk! Teljes csendet kérek, nem tudok koncentrálni. Jó. Tessék! Gomba leszel, hencegő! Ez a kalapod illik hozzá. Köszönöm. Várjál csak, valamit még adunk hozzá. Tessék, itt egy pipa. Parancsolj. Ezt is. Kérem. Titok. Ez lesz, kérem szépen, egy tócsa. Na, mit? Tócsa. Egy tócsa. A tócsa.
Na. Túcsa, Túcsa, mondd meg nékem, ki a legnagyobb varázsló a környéken? Te vagy az Janó Manó. Kezdjük már. Mindig is tudtam. Figyeljetek csak. Gyere ide. Te, Túcsa mellett. Virág leszel. Tessék. Te pedig lepke leszel. Gyere ide. Tarka, barka. Lepke leszek. Lepke leszek. És én? Hát én mi legyek? Téged hagytanak utoljára. Rólad szól a mese. Te játszani szeretnék. Játszani fogsz. Figyelj. Te leszel az, aki lenni akar valami, te leszel az, aki elvágyódik, és te leszel az, aki visszatér. De mi? Mondd már meg, hogy mi leszek. Te leszel a legszebb. Nem akarok a legszebb lenni, nem. És tízé már kezdjük. Te leszel a legtitokzatosabb. Ezer éves öreg fának új hajtása, új reménysége. Már senki sem hitte, hogy megéled a vén platán. De te mégis megszülettél. A csodálatos természet, csodálatos ajándéka. Gyere, nyújtsd karodat az égre. Égzengés és földindulás. Ez ám a nagy varázsolás. De ti azért ne féljetek, hanem nagyon figyeljetek. Az ágaskát letört a szél. Nagy vihar csináltam, mi? Vége a viharnak. Kisüt a nap. Hát ez meg mi? Nem lepke, nem is hasonlít rá, hiszen nincsen szárnya. Nem virág, egész biztos, hogy nem virág. De nem is gomba, se hasa, se kalapja. Süt a nap. Már nem is fáj, hogy leestem. Hol vagyok? Ó, hát persze itt lenn, ha egyszer leestem. Na, megpróbálok felállni. Hoppa, állok. Állok, egyenesen állok, és most mit csináljak? Lépek egyet, most ezzel. Jaj, mi ez itt? Belenézek és rám néz valaki. De hiszen ez én vagyok, hát látom magamat, én vagyok. Júj, de érdekes. De hát ki vagyok én? Mi vagyok én? Itt egy gyönyörű bóbitás! Szia, te gyönyörű bóbitás! Én virág vagyok. Igaz, hogy bóbitás, de azért mégiscsak virág vagyok. Virág? És én is virág vagyok. Nem, te nem vagy virág. Hát akkor mi vagyok? Hát azt nem tudom, de azt tudom, hogy nem vagy virág. Levegőben vetted, de szép szárnyak a levegőben. Tessék! Mit kívánsz? Én vagyok a lepke. Lepke? Én is lepke akarok lenni. Te, ugye én is lepke vagyok? Sajnálom, de te nem vagy lepke. Nincsen szárnyad. Hát akkor mi vagyok? Azt nem tudom, de azt biztosan tudom, hogy nem vagy lepke. Várj meg, jó? Megütöttelek? Nem tesz semmit. Biztos nem vettél észre itt a fűben, vagyis nem néztél a lábad alá. Na, egyébként én vagyok a gomba. Galócai, galóca a la champignon. Jaj, milyen szép, hogy te galócai, milyen szép a kalapod. Hát én is gomba akarok lenni. Ugye én is gomba vagyok. A virág azt mondta, hogy nem vagyok virág. A lepke meg azt mondta, hogy nem vagyok lepke, hát akkor csak is gomba lehetek. Sajnálom, mert igazán rokonszenves vagy, de hát meg kell mondanom, hogy nem vagy gomba. Nem. Hát akkor mi vagyok? Hát senki sem mondja meg nekem, hogy ki vagyok. Hát valaminek csak lennem kell. Megkérdezem a gombát. Te gomba? Te olyan okosnak látszol.
Én nem csak látszom, hanem okos is vagyok. Bizony, bárkitől megkérdezheted, de legjobb, ha engem kérdezel. Na, hát akkor mondd meg, hogy ki vagyok. Ne légy türelmetlen, menj csak arrébb. Úgy, még egy kicsit menjél, nem látlak. Menj, még menj, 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 menj. Te nagyon is hasonlítasz valamire. Mire hasonlítok, mondd már meg? Ne érts félre a szavamat. Én csak azt mondtam, hogy hasonlítasz, ennyit és nem mást, igaz? Nem azt mondtam, hogy az vagy, hanem csak, hogy olyasféle. Na de milyesféle, mondd már meg. Na, hogy így elnézlek, még a legjobban az emberre hasonlítasz. Na. Jaj, de jó! Hát akkor ember vagyok. Gyerekek, szépen játsz. Kicsit fedes voltam. Nem, nem vagy ember. Mondtam, hogy figyelj jól, csak hasonlítasz. Hát te búsulj, hát azért az is valami. Nem olyan nagy dolog, mint gombának lenni, de azért valami. Hát azért. Köszönöm. Galócai, galóca. Szívesen. És majd, ha erre jársz, keresd meg, majd jól elbeszélgetünk. Mert... Közelítsük meg! Hé, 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 hé!
Te menj előre. Te mész előre, Dani közkacsa, te már ismered az utat. Indulás. Állj, ki vagy? Nem tudom. Nem béka vagy, aki alattomosan letagadja magát, ezt már látom, sőt, meg lapítom. Ugye nem vagy béka? Feltehetek neki egy keresztkérdést? Feltehetsz. Ha azt hallod, hogy brekeke, ez nem mond neked semmit? Nem. Nem béka! Nem kell félni. Nem félek! Na, ide figyelj! Legegyszerűbb, ha beállsz közé és kacsa leszel. Itt a kezem, nem béka láb, csapj bele! Hát ez nagyon jó! Várjál, ne erre gondoltam! Várjál, Dániel, segíts neki! Na, ölj! Ide figyelj, végy példát rólam, én vagyok a rezsőkácsa. Manci kacsa vagyok. Nincs szebb és okosabb a kacsának. Nézd rám, én vagyok a Dani kacsa. Szervusz. Nem csak kacsa leszel, hanem kacsa katona is. Márj, Fábi! Ne osztogasd itt a rangokat, mert mondtam, hogy én vagyok a parancsnok. Hát egyszerre nem csak kacsa leszel, hanem... Mit csinál? Nya. Kacsa katona, na velünk tartasz? Veletek megyek, rezsőkacsa, kacsa, Dani kacsa! Daniel! Köszönöm szépen, hogy befogadhatod! Köszönöm szépen! Na tehát akkor, régi kacsák és új kácsa sorakozók! Te állj, Dani közkacsa mögé! Na. Lépés, indulj! Hát, hápogri, erről lehet felismerni a kacsát. Figyelj! Nagyon jó. Elkezdettek, nem rossz, de már rengeteg féleképpen lehet hápogni. Például magasan, vagy mélyen, vagy egészen gyorsan, ugye? Vagy egészen lassan? Ja, szia! Hát szóval én mindenre megtanítalak, amit egy kacsának tudnia kell. Elhiszed? Elhiszed? Elhiszem. Elhiszed? Ez nagyon fontos, mert most háború van, és a háborúban engedelmeskedni kell. Háború? Hm? Hát az meg micsoda? Hát nem tudod? Hát ilyen, hogy imád meg, hogy imád meg. Bum, meg pif, meg tí, meg figyelem a kettes hatalmas, hogy vagy. Hát ez meg micsoda. És miért háborúztak? Hát a tóért, a békákkal, vizen, víz alatt és a levegőben. Tudsz úszni? Tudsz repülni? Tudsz víz alá bukni? Hát én nem tudom, még sose próbáltam. Semmi vész, majd én megtanítalak mindenre. Jaj. Én mindenben bajnok vagyok, sőt, világbajnok. Elhiszed? Elhiszed, Dani kacsa, hát egy nagyszerű kacsa lehet. Helyes, fő a lelkesedés. Hálából megtanítalak a kacsa indulóra. Júj, de jó! Aki nem háp egyszerre, nem kap háp-háp estére. Látogatva nyisd a szád, zengjen bátran. Csupa kacsa a világ. Égen, földön, víz alatt,
Vár mi ránk a jó falat! Tátogatva nyisd a szád, reggel háp és este háp, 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 csupa kacsa a világ. Hem, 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 háp, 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 süthet a nap, húj a szél, aki kacsa, sose fél, jaj! Mennek ellünk legalább, nem fázik a kacsaláb, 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 a kacsáké a világ. Hem, hem. Milyen szép tó, milyen gyönyörű tó. Szép, szép, csak kár, hogy tele van békával. Én nem látok egyet se. De biztosan rossz a szemed. Ott kuksolnak a vízben, meg a tó fenekén. Hát akkor elférnétek, ti teltök pedig lent. Hát elférnénk, éppen elférnénk, csak ne csúfolnának folyton. Na de hát hogyan csúfolnak? Hát a... Jaj! Hallod? A ronda reket hangjukkal utánozzák a mi gyönyörű hápogásunkat. Éppen ezért nincs ingalom, nincs kegyelem, harc az utolsó pihéig! Ne sugdolózzatok! A víz viszi a hangot! Igen. Kiadom a parancsot. Nézzé, bekerítjük őket. Hurrá! Ne hurrázz itt össze-vissza! Majd, ha hármat számoltam! Egy, kettő, három! Nézd a számoló művész, még a végén számtantanár lesz. De csak gyere utána, eltetévesz, gyere! Gyere, jó itt a víz alatt, gyere! Ott egy hal, gyere! Jaj, merre ment a béka, nem láttátok? Arra! Arra! Gyerünk, Marti! Megvan! Megfogtam a békát! Daniel! Gondolj! Nem merülök el, úszom! Nagyon jól úszol, mint egy született kacsa. Én mondtam, hogy bízd rám magad, randa varangyok. Jól mondom. Hát, jól, de... Mondd még egyszer. Most mondd egy picit magasabban, talán úgy. Mutasd meg, légy. Na, nem rossz, mélyen. És a futókacsa gyorsan. Nem rossz, na. És a lassú? Na, tessék, lassú. Nem látom az ellenséget. Lehet, hogy szem előtt tévesztettük őket? Na mindegy, te mit gondolsz? Az emberek. Mit gondolsz? Az emberek ki tudnának gyógyítani engem ebből a kancsalságból? Na mindegy, visszatérünk rá a háború után, jó? Gyere utánam, de nehogy más felé menj! Gyere csak utánam! Lehúzták a tó fenekére azok a nyavajás békák, de bosszút állok érte, bosszút állok! Hát én itt is látok mindent, csak egy kicsit homályosabban. Milyen zöld minden, pedig nincs is fű, csak víz van, mindenütt víz alul is, felül is, meg oldalt is, mindenhol. És most vagyok először víz alatt, és nem is félek. Fogoly vagy! Én húztalak le a víz alá. Berci béka fogja, vagy bügy. Ezt jegyezd meg jól, és akkor nem lesz semmi baj. Jaj,
Jaj, de jó! És most gyerünk a fővezérhez, és nincs értelme a szökésnek. Ez itt a mi birodalmunk, hős békáké. Na, gyerünk! Ha-ha! Fővezér! Ha-ha! Fővezér! Fővezér! Ha-ha! Fővezér! Állj, vigyázz be! Ő a fővezér! Mit csinálsz? Jelentem, hoztam egy hadifoglyot! Jól van, csak ne röhög! Jelentem, hoztam és fogtam. Nem, fogtam és hoztam egy hadifoglyot. Kapok érte kitüntetést. Kapkod, csak ne röhögj! Kapsz majd ennyi békalencsét. Jaj, de jó! Ez már az ugyanis békalencsém lesz. Jöjj közelebb, gyermekem! Na jöjjön! De ez nem kacsa? Ki vagy? Hát akkor nem tudom. No, ha nem tudod, én megmondom. Béka vagy, és punktum. Béka vagy, és punktum. Gyere, hagyta, én beszélek. Eddig nem tudta, de én megmondtam neki. Béka, és punktum. Béka? Csak hogy én nem tudom, hogy milyen az a béka. Igen. Börtön? Parancs. Magyarázd! Parancsára, fővezér! Gyere, hát! Tanítsd egy kicsit! A gondjaidra bízom! Én addig visszamegyek a csodába! Te maradj itt Berci bácsival! Ennek csak hadordító zavak odafönn! És tedd össze kezed lábad örömödbe, hogy béka lehet! Mert nincs jobb, mint a béka, nincs okosabb, mint a béka, nincs bátrabb, mint a béka, és nincs szebb, mint a béka. Bárcsak, megtanítalak brekegni, jó? Mert azt muszáj tudni, ha a dicső békák közt akarsz élni. Bárcsak, ez még nem brekegés, ez csak röhögés. Mivel mindig jó kedvem van. Szidnak is folyton, hogy komolytalan vagyok, de nem baj. Most figyelj! Nem jó? Nagyszerű, született béka vagy. Hálából megtanítalak a béka indulóra. Jaj, de jó! Brek, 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 brek. Aki nem lép rekkeke, brek, de nem kap rétes brekkeke. Nappal fényes brekkeke, éjjel minden fekete, fekete, de békául csak brekkeke. Úgy van! Brek, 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 brek. Egy szúnyog száll a hold alatt. Zim-zim, hű, de jó falat! Ha bekapjuk izibe, a gyomromba, gyere be, gyere be! Na de békául csak... Brekeke! Úgy van! Ha jól lakunk, alolunk, ladilomilom, azért van az arconjuk! Ha még akkor sikerege, a békák éneke, éneke, hát a békául csak brekkeke, brekkeke, brekke, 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 hát mit szólsz hozzá? Milyen érzés békának lenni? Hát mert nincs jobb, mint a béka, nincs okosabb, mint a béka, nincs bátrabb, mint a béka, és nincs zöldebb, mint a béka. Jobb, mint a béka, nincs okosabb, mint a béka. Bár a gomba azt mondta... Mit mondott a gomba? A gomba azt mondta, hogy nagyon hasonlítok valakire. Az egy bolog gomba volt. Nem. És mit mondott? Őre hasonlítasz a gombára? Á, de hogy nem a gombára, a gomba azt mondta, hogy az emberre hasonlítok, és én úgy szeretném megtudni, és úgy szeretném meglátni. Hát akkor rajta, miért nem nézed meg? Hát de hogy illetve miért nem látod meg? Te figyelj csak, mit gondolsz? Az emberek nem tudnának kigyógyítani a röhögésemből.
vagy legalább egy kicsit megtanítanának sírni, mivel unom már ezt az állandó röhögést, amit gondolsz? Talán, meg kellene próbálni. Jaj, de jó, jaj, de jó! Én mondd csak, veled mehetek? Igen? Nagyot néznek majd, hogy Berci Béka eltűnt, hopp, beszívódott, prúgy, eltűnt a víz alatt. Úgyis unom már ezt az állandó háborút, meg csihipuit. És elárulok neked egy nagy titkot. Én nem is gyűlölöm a kacsákat. Sőt, kimondottan szeretem őket. Jaj, de jó! Na, gyere mindig a nyomomba! Lógjunk meg innen a víz alól, jó? Gyerünk! Milyen könnyű fölfele menni! Sokkal könnyebb, mint lefele. Szinte suhanok! Hát persze, hogy könnyű! Persze, hogy suhansz! Feldob a víz! Hoppá! Ho-ho-ho! Suhanunk, repülünk! Brugy! És már kint is vagyunk a jó levegőn. Na, dugd ki a fejed bátran! De ne annyira! Előbb körülnézek, mi a nagy helyzet? Mit látsz? Arra felé szabad az út! Jaj, itt meg püfölik egymást kedvetlenül! Jaj! Hazime! Gyere, most azt hiszem arra felé nincs ellenség, gyere! Tévedtem, mégis csak van ellenség. A fene egye meg, most nekem is gorombának kell lenni. Nem úgy, te állj fele, ki vagy. Add meg magad. Hát te állj ki vagy, add meg magad. Én szóltam először. Mi az, hogy te szóltál először? Én jöttem ide először. Ide jöttem, és azt mondtam, hogy állj ki vagy, add meg magad. Azt mondtam. Ugye én szóltam először, gyerekek? Na hát, tessék. Na ugye. Mindenki azt mondja, hogy én szóltam. Jó, rendben van. Mindenki, azt mondja, akkor számoljunk ki. Számoljunk ki, jó. Egy perc kimehet, holnap után bejöhet, szél rá a színek. Ide ugorj, itt az egére fuss! Jaj, te! Hiszen ez a Dani! Te ismered őt? Nem, tehát ő a Danika, csak szervusz, Dani! Hát, szia barátom! Szia! Hát ez nagyszerű! Akkor viszont béka tárgyalás! Há, béka! Akarom mondani, béke tárgyalásnak! Béke? Nem akarsz velünk tartani? Mi is megszöktünk egy háborúból. És hova mentek? Hova szögdöstök? Keresik az embereket, nem jössz velünk. Örömmel. Úgy sincs egy nyugodt percem miatt a vacak csatázások miatt. De várjál! Erről jut eszembe. Nem mehetünk, hiszen mi ellenségek vagyunk. Azok vagyunk, azok vagyunk. Útközben, hogy jól kibékálunk. Kibékálunk, nem akarunk. Akarom mondani, kibékülünk, na. Ja. Rendben van? Igen. Jaj, gyertek gyorsan, gyertek a nyomomba! Erre tart mind a két hadsereg! Gyertek! Meglőttek. Hé! Hát hiába pittetek, mi? Mi? Egy egér. Egy fokhíjas egér. Mit tudom? Egy pösze egér. Most ne a pösze cégemmel foglalkozzatok. Inkább azt mondjátok meg, nem láttatok erre egy mackát? Semmiféle mackát nem láttunk. Nem, mackát most nem láttam. Én sem láttam mackát. És mondd csak, te mit csinálsz itt, amikor éppen nem pöszögsz? Őrszékben vagyok. Én vagyok az őrszék. Itt a pöszöszégem is. Hőti hadiférülés. Mivel egy macka kivertek felől a fogat. Ez a semmi nevetű való. Attól én még teljes értékű katona vagyok. A híres nevezetes egérhadszerek dicső katonája. Biztos, hogy kapok is egy kitüntetést a kivert fogamért. Bár sajnos attól én még össze maradok. Hát sajnos. Na ide figyelj, lenne egy javaslatom. Hagyd itt a kitüntetést, meg ezt az egész csihipuhit, és ne várd meg, amik az összes fogadat kiverik. Mert a kitüntetésekkel nem tudod megrágni a szalonna bőrkét, és ehhez egész életedben fúj. Tej be, papit, fúj! Fúj! Te is azt mondod? Én is! Gyertek csak! Hát, hogy az, hogy itt ez az egér, na. Tudsz titkot tartani? Fin-fin! Mi is megszöktünk egy másik háborúból. Á, és hova mentek?
őt kísérjük. Hát te ki vagy? Hát azt nem tudom. De a gomba azt mondta, hogy nagyon hasonlítok valakire. Jaj! De nem a mackára. Á, nem a mackára. Talán az egérre. Nem az egérre. Hát akkor kire? A gomba azt mondta, hogy az emberre. Á, értem. Itt most keresitek az embert. Te. Mit gondolsz, az emberek tudnának nekem idefogat csinálni? Biztosan tudnának. Mert tudod, egy egérnek rettenetes szapát pont itt elő nincs fog a rettenetet. Úgyhogy én itt veletek megyek, majd visszajövök, ha lesz fog, amit jól bökültök a mockának. Adjuk már itt ezt a pöszögőt, jó? Na, mi van? Daniel! Tessék! Jaj! Hagyjuk itt ezt a pöszögőt, gyerünk! Hé! És tudjátok, hogy merre kell menni? Jaj, nem, azt nem tudjuk. Hát csak vándorulunk erre meg arra. Te tudod? Persze, hogy tudom. Na, mondjam! Hát hallottam a pocoktól, aki az ürgétől hallott, ürge a hörcöktől, hörcög a ciszkánytól, ciszkány az üregi nyúltól, aki egy átutató városjegertől tudja az egészet, és a szusze hazudik. Csak te hazudsz! Már zúg a fejem a sok rácsállatot! Ha valaki nem tud valamit, azért még nem buta. Igen. Azt mondd meg, hogy mit hallottál. Mondom! Na? Júj! Nem szabad. Hát miért nem szabad? Mert szigorú rászállottatok. Ki tiltotta meg? A városi egér megtiltotta a nyúlnak. Nyúl a hörcöknek, hörcög a ciszkánynak, ciszkány az ürgének, ürge a pocoknak. Aki az egészet elbeszélte nekem. Na jó, hagyjuk itt ezt a pösze fecsegőt. Hey, meg, te hevesvérű hüllő! Hát te se tudod az utat! Mi az, hogy nem tudom? Miért te tudod, te kacsa, te honnan tudnád? Hagyja kacsa, te sűrű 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 kacsa, te hát akkor mutogass, de szaporál! Mutass! Fogd a farkam! Indul! Aki nem lép retyatyá, meg a brétes megháttá, nápa tégyel brétesjá, éjjel hátel megsgetá, úgy ám a holdalra, szüki hűre jó hát! Ha megkapjuk ide, adjon rompa gyerekére, mert szállottál a holdalra, szüki hát és este hát! Mi ez a tomot ületen? Mi ez a tomot? Ez nem sületen! Ez nem sületen! Ez kacsa induló! Ott a báj béka induló! Kacsa induló! Béka induló! Aki nem lép retyatyá, meg a brétes retyatyá, nápa tégyel brétesjá, éjjel ünnepeketá! Hallgassátok meg! Az egérinduló! Az egérnél cincincin! Nincsen bátra cincincin! Se kutyától, se macskától, se tigrisztől, se szápától, se kígyótól, se vadásztól, se tevétől, se rókától, se farkasztól, se babolytól, se verésztől, se békától, se amisztől, se amisztől, se autótól, se motortól, se puszkától, se ágyútól, se akartól, gyönyörű volt ez az egérinduló! Úgy van, úgyhogy tapsoljuk is meg! Tudod, nagyon szép ez az egérinduló! Ugye? Ha? Na jó, menjünk most már! A végén még ránk esteledik! Gyerünk, sziasztjuk az emberhez! Nem akarok egész életemben pöszíteni! Keressük már meg végre ezt az ember! Úgy szeretném tudni, hogy ki vagyok! Berci béka! Tadika, csak nektek meg mi bajotok van? Én nem megyek sehova. És főleg nem keresem meg az embert. Minden okom megvan rá. Nagyon sok okom van, de csak egyet mondok. A horog, ami itt van a számban, itt van beletörve, amitől folyton nevetni muszáj. A horogra egy piros rongyot tűzött az emberén, meg bekaptam, mert fiatal és tapasztalatlan voltam, és a horog meg beletört. És ezért nem megyek. Nem fér el több horog. Hát én sem megyek. Idáig jöttem, mert nem féltem. Meg olyan jó volt a társaság. De most már félek. Túl közel merészkedtünk az emberhez. És ilyen közel hirtelen eszembe jut, hogy mitől vagyok én ilyen kancsal. Azért, mert egyszer egy ember eltalált egy kővel. Itt mi.
nem megyek. Akkor én sem megyek. Én sem megyek. Te hova sem megyek. Pedig én nem félek, csak eszembe jutott valami. Egy nagy ronda egérfogó jutott eszembe. Ide csapódott a lábomra, Ni. Alig tudtam kihúzni. Hisz nehogy azt hisz, hogy azért nem megyek, mert félek. Én még a macskától se félek. Hanem azért nem megyek, mert az emberek nem szeretik az egeret. Hisz én se szeretem őket! Hát akkor szervusztok. Köszönöm szépen, hogy idáig elkísértetek. És köszönöm ezt a meleget itt a szívemben. És nem haragszom át, de hogy is. És nem is felejtelek el benneteket soha. De nekem mennem kell, mert meg kell tudnom, hogy ki vagyok. Ég veletek! Elmegy! Elmegy! Nézd, elmegy! Nem vagyok vak. Én is látom, hogy elmegy. Na itt, hadd menjen! Nem őt cipték meg az egérfogóval. De egyedül megy. Nem látod? Egyedül és mindjárt itt az éjszaka. Mondtam már, hogy látom, és azt is nagyon jól tudom, hogy mindjárt itt az éjszaka. Ne oktass! Egyedül megy egy ilyen gyámoltalan. De mi lesz vele egyedül? Hát semmihez se ér. Még kacsának se volt jó. Mi lesz vele, Lárikán? Semmi se lesz vele. Különben is. Mi közünk hozzá? Még ha egér lenne, cicim. Ne pöszögj a fülembe, jó? Hisz a békának sem volt jó, ez a béka lenne, az ugye egészen más. Egy béka mehet a legsötétebb éjszakában is, de egy ilyen gyámoltalan. De hápa valami baj ér, vagy hápa. Ne hápod, veszek a másik hápok, meg vagyok én veletek áldva. Hiszen még azt se tudja, hogy merre kell mennie. Na itt, mi nem megyünk itt, mi itt maradunk itt. Mi nem megyünk itt. Én nem tudnék többé a saját szemembe nézni, hogyha valami baj éri. Hát. Senki sem mondja, hogy egy béka Berci egyedül elengedett egy ilyen gyávoltalant. Akárki a szemembe röhöghetne. És én is kiröhöghetném magamat. Még hogy nem bírnál a saját szemembe nézni. Még hogy kiröhögném magamat. Ennyi szabott fületlenséget ne hallottam még. Kérem a következőt! Jön valaki! Tűnjük el! Hát! Kérem a következőt!
Nincs itt senki? Mindenkinek jó a foga! Tessék várni! Itt vagyok! Egy egér! Hiszen az egereknek híresen jó foguk van, te! Nekem is híresen jó! A többi fogam! Csak itt ez az egyik! Ájjáj! Ez kiesett! Hogy történt? Kiütötte egy macka a háborúban. Nagyszerű. Ők kicsodálkodtak. Jöjjetek a barátaim! De nekik jó a fog. Nálam csőr. Mindjárt gondoltam. Na jó, gyere. Segítek, megcsináljuk ezt a csúnya fogat, jó? Gyere szépen. Na, fordulj meg. Hát nem a parkincádat kell meggyógyítani, nem? Na, nyisd ki a szád. Na hát, ez az egér egy hős, meg se nyikkan. Hát persze, hiszen teli van a szája. Akkor is egy hős. Na, kész vagyunk. Összecsukatod. És jó ez a fog? Ez. Ezzel még a vasat is elharaphatod. Ha persze, vasat. Nem hiszitek? Nem. Véletlenül itt egy kanál. Maradd el! Jaj! Így jaj! Vigyázz! Jaj! Óvatosan, Mihály! Elharapta! Jó fog, igenis jó fog! Hát is már nem is beszél! Köszönöm, hogy új fogat parázsoltál! Szívesen, ide figyelj! Ha még egyszer kipofozná az a randa macska, csak gyere vissza, és csinálunk egy másikat, jó? Sziasztok, legyetek jó! Köszönöm! Ha a szájban jó a fog, az megír már nem nyomog, nem sejtít és nem közöl. Ham, ham, kat, kat. Nem tréfa és nem mese, fogd rágok és ezek! Ham, ham! Kat, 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 kat! Ham, ham, hal! Egyszer, duri, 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 hal! Egyszer! Jöhet szikla és fag! Ez a fog mindenkinek áll! Mosolyozunk a közönök! Ham, ham! Kat, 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 kat! Ham, ham, hal! Egyszer, duri, duri, duri! Dániel, elfogadnál tőlem egy jó tanácsot? Hú, hogy ne! Keressük egy varázslót, aki segít a látásodon, jó? Ne haragudj, véletlen volt. Kérem, akkor megkegyél! Jaj, jaj, megint jön valaki! Tűnjük el! Ne harag, Dániel! Dániel, hol vagy? Kérem, akkor megkegyél! Kukucs! Nincs itt senki! Na, jól látom! Nem látok senkit! Teszek még egy szemüveget.
valaki valamit mondott. Jaj! Felettébb érdekes. Érdekes, képzeld el, szemüveg nélkül egész jól lát. Persze, akkor nem a szememmel van baj, hanem a... Ezt hagyjuk. Na, nézd rám! Szemed emege jött a rögülése. Nem, Dani kacsa, úgy hívnak. Örvendek, szervus, te! Ne vitatkozz velem! Én vagyok a szemorvos, és én nagyon jól látom, hogy ez egy szemötelögelő felödülés. Én nem vitatkozom, én csak azt tudom, hogy nem látok jól. És tessék mondani, ez a tengely, ez gyógyítható? Persze, semmiség. Adok neked egy szemüveget. Köszönöm. Más, meg is gyógyultál. Na, parancsolj, tedd föl. Kukucs, na segítek, jó? Igen. Na, gyere. Köszönöm. Tedd föl, de ne a polcra. De, ők ott kicsodák. Nem láttam sosem még őket. Hogy, jaj, te, kacsa, fordítva. Hallom, na. Fordítva, na. Úgy. Fordítva mondom, hát már fordítva mondom. Jaj. Jó. Na hát, a barátai. Ugye? Még sose láttam ilyen tisztán őket. Én nem is tudtam, hogy így néznek ki. Várjál. Szívesen várjatok mi. Nézzük Kelet-Európa, legnagyobb. Na gyere. Olvasd el. Amit csak mondjam, halljátok. Kész. Na, az jó, de mi van odaírva? Azt nem tudom. Adok neked még egyszer. Jaj, nem, a szemüvegem az nagyon jó, csak az a baj, hogy egyáltalán nem tudok olvasni, mert én nem jártam iskolába, csak a kacsatánc iskolába. Ja, igen, oda egy ütem. Sose tudom már meg, hogy mi van odaírva. Mi van odaírva? Dani! Nagyon ügyes! Nagyon ügyes! Ő vennek, Dani. Látod? Igen. Ő jár iskolába. Példát lehet írni róla. De kacsa, képeket ösméred? Igen. Na akkor figyusz. Ez mi? Ló! Lovacska! Lovatába! Bravo, Dani! Bravo! Na várjál, meg lesz. Ez van! Hát ez egy sas tábrázol, távoli rokon! Úgy van! Mondtál valami? A sas, távoli rokonom. Ja. Be, hogy ne! Nagyon távoli. Jó, persze, jó. Semmi baj, kisfiam. Na, ez mi? Ez Béka Berci, a barátom! Én vagyok! Szia! Neked is rossz a szemed? Nem! Nekem olyan a szemem, mint a sasnak! Persze! Távoli rokon! Na jó! Szia! Szevasztok! Távoli rokon! Köszönöm a szemüveget! Most már jól látok mindent! Tessék vigyázni! Minden egyes csillagot látok! És ha laknának a csillagokon, azt is látnám! És ellátnék a világ végére is! Dani kacsa, a messzelátó! Csillog, villog a szemüveg, a hűséges jó barát! Nem kancsalít, nem hunyorog! Nem kancsalít, nem hunyorog! Dani kacsa messze lát. Szabad? Csillog-villog a szemüveg, a hűséges jó barát. Nem kacsalít, nem hunyorog, Dani kacsa messze lát. Nagyon jó, neked! És nekem is. Mint a sasnak és
Hiúznak olyan éles a szemem. Itt van közel már a világ. Itt van közel már a világ. Hogyha én ezt felteszem. Csillog, villog, hát a szemüveg meg a hűséges jobbra rá. Nem kacsali, de ugyanrod, ami kacsal messzel áll. Tessék, focizhatok, futkoshatok, akár célba lőhetnék. Értitek-e? Érzitek-e? Értitek-e? Érzitek-e? Danika csak örömét. Csillog, villog a szemüveg, a hűséges jó barát. Nem kacsani, te húnyarod, Danika csak messze lát. Csillog, villog a szemüveg, a hűséges jó barát. Nem kacsani, te húnyarod, Danika csak messze lát. Na, most miért nevetsz? Miért? Ne haragudj, Dániel! Én nem rajtad röhögök, csak megint úgy rám jött. Bertalan, mondok én neked valamit. Jó. Most már találhatnánk egy olyan nagy varázslót, aki kigyógyít téged ebből a röhögésből. Hát jó lenne. Igen. Bertalan, igen, ott jön egy nagy varázsló, nézd! Szervusz! Te milyen nagy varázsló vagy? Jó szemed van, Danika csak! Én egy nagy varázsló vagyok, sőt, mondhatnám azt, hogy a 22. kerületben talán én vagyok a legnagyobb varázsló. Na, minden rendben van, teljesült, minden kívánságot. Igen, nézd meg a szemüvegemet! Úgy látok vele, mint a sas! Fantasztikus, és nagyon jól áll neked a szemüveg, Danika csak! Jó fog, vacskog! És már nem is pötitek, figyelj csak! Szabjaszabda, szaboszabda, szemárszabda, szalmászalmazszal a szállunkzárt, a szurkászárba, szánkát, cukat, műkös, gyertőztetek, szakimélyi, szüretni, szüretni, nem pötitek, hártadat, hártadat, hártadat! A kiejtésed is tökéletes! Mintha valami szomorú béka szomorú brekegését hallanám! Betsy! Hol van? Betsy! Betsy! Jaj! Várja, kérlek! Nem bártalak! Na! Gyere ide! Na! Neked teljesült minden kívánságot? Nekem egyáltalán nem teljesült. Itt van, most is röhögök, pedig sírni volna kedvem. És éppen a röhögés miatt volna sírni kedvem. Ez a vacak itt belül folyton csikvandoz. Na, gyere, mutasd! Nyisd ki a szádra, kérlek! Ez egy horog! Igen, méghozzá egy olyan horog, amit az ember csinált. Ó, hogy haragszom az emberekre! Na. Ami sebet az egyik ember ütött, a másik ember meggyógyítja. Nézd oda! A Danikacsának milyen szép szemüveget csinált! A pösze egérnek meg vasfoga! Neked pedig én kiveszem ezt a horgot, jó? Na! Segíteni szeretném. Nyisd ki a szád. Nyisd ki, na! Nem fog fájni. Itt van. Ide rész. Ez csiklandozott. Ettől kellett nevetned akaratod ellenére. Samanyi. Zsiminyi. Oh. Ha most már nem is csiklandod. Na. Ha nem is kell nevetem. Hát de most mégis nevetek! Jaj, de most már jó kedvemben nevetek! És ezek után akkor nevetek, amikor akarok, és akkor sírok, amikor kedvem tartom! Bizony, Berci még a szabadon sír, és szabadon nevet! Berci béka nem röhög már, bruhahat, bruhahat. A szeméből folyik a könyv, jaj, de jó a sírás. Ne kérdjétek, mi baja? Hip, hip, szip, szip, hip, hip, szip, szip, hip, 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 ha, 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 hip, hip, ha, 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 hip, hip, szip, szip,
kicsi, ha-ha-ha, kicsi, ha-ha-ha. Eddig hogy volt, tudjátok jól, bruha-ha, bruha-ha. Nevettem, bár nem volt kedvem, mégis csak röhögtem. Folyton, mint egy korika, mint egy vakutya. Hüp-hüp, szip-szip, hüp-hüp, szip-szip, hi-hi-hi, ha-ha-ha, hi-hi-hi, ha-ha-ha. Hüp-hüp, szip-szip, hüp-hüp, szip-szip, hi-hi-hi, ha-ha-ha. De ennek vége, hull a könnyem, bruha-ha, bruha-ha. Úgy örülök, amért sírok, nézzétek, hogy fogyjan. Mintha eső hullaga. Hüp, hüp, szip, szip, hüp, hüp, szip, szip. Hi-hi-hi, ha-ha-ha, hi-hi-hi, ha-ha-ha. Hüp, hüp, szip, szip, hüp, hüp, szip, szip. Hi-hi-hi, ha-ha-ha, hi-hi-hi, ha-ha-ha. Ha-ha-ha, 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 ha-ha-ha. Tudom, neked nem teljesült a kívánság. Na, ne szomorkodj, nézd rád! Mondd meg nekem, nagy varázsló, ki vagyok én? Kedem van, lábam van, szemem lát, szám beszél. Olyan vagyok, mint az ember, és mégsem vagyok az. Hát akkor ki vagyok én? Mi vagyok én? Hol a helyem a világban? Öreg fának reménysége, tavaszi zöld ékesség. Tudom, letört a vihar, és sokat bolyongtál a világban. De barátokat szereztél. Igaz, hogy nem vagy kacsa, nem vagy béka, nem vagy egér. De nézd, elkísértek a barátaim. És nem vagy ember sem. De ez egyáltalán nem nagy baj. Az életet nem csak az ember birtokolja. Nem ám. Élet van fűben, fában, kicsikben és nagyokban, virágokban és bogarakban és csillagokban. Valahogy így kerek a világ. Tudod, az lenne igazán nagy baj, hogyha olyasminek kéne lenned, ami nem vagy. Gyere, légy, ami vagy. De mi vagyok én, nagy varázsló? Ami nélkül nem nő a fa, ami nélkül elsorvad, ami nélkül nem tud nőni az ég felé. Te vagy az ékessége, tavaszi zöld reménysége. Tudod már, mi vagy? Tudod már, hol a helyed a világ? Tudom már, nagy varázsló, hát én vagyok az ágacska. Letölt a vihar, és most visszamegyek. Tudom végre, értem végre, hogy ki vagyok. A világban rásütnek a csillagok, csillagok. A szívemben a szeretet úgy ragyog. Gyönyörű, hogy neked mindjárt sírnom kell. Állítálj, csak semmi elégzékenyülés. Megvan a vasfog, mire várunk még? Tudom én is, hogy hol a helyen. Valami? A sok egérjük benne az egerek. Mindent tudottam is, meg vagy, gyerünk hát. Berci békának is elég volt a mászkálásból. Szép volt, jó volt, de most már menjünk haza. Útközben van jókat sírunk, meg jókat temetünk. Ez az, én is azt mondom, hogy menjünk. Bár nem volt szemüvegem, mégis sokat láttam a világból. Jó, van, mertünk! Várjátok, még egy perc. Ágacska, gyere! Adok egy ajándék. Nézd. Ez itt az útra való ajándékon. Ez mindig meg fogja mutatni, hogy ki vagy. Menjünk, menjünk, vigyük ő. Nincs már hátra több beszéd. Hadd meg mi az igazság, ami kertünk már reál. Hogyha egyszer ülünk, fejél búcsút mi nőlünk. Menjünk, menjünk már reál, ha kell hagyunk szép világ.
Köszönjük a tapsokat, remélem jól éreztétek magatokat, mi nagyon jól éreztük magunkat közöttetek, és hogyha még szeretnétek az előadásainkra eljönni a Nevesin Színházban, akkor ott találkozhatunk, nagyon nagy szeretettel várunk benneteket a Glob Színházban, a Városligetben, minden szombaton és minden vasárnap 3 órai kezdettel tartunk ingyenes előadásokat, várunk benneteket. Ezeket a műsorokat megtudhatjátok, az aktuális előadásokat a Pesti Műsorból, a színházak központi plakátjából és a Nevesin Színház újságjából, amiből egy pár darabot fogadjatok szeretettel tőlünk. Szervusztok! Nézőteret kérjük! Szervusztok! Szervusztok! Tessék!